Sziasztok! Ez itt a Tibor stíluslapja videórovata, Ugodi Tibor vagyok, köszöntelek benneteket! Ma az esküvői öltözködésről szeretnék beszélni, de mielőtt ebbe belevágnék, beszéljünk 3 férfi típusról. A 3 férfi típus, ami jellemző az esküvői öltözködés körül. Az első a teljesen elveszett. Sajnos ők vannak többségben. Őket kíséri az üzletekbe édesanyja, anyós, a leendő, kiválasztott, és próbálják meggyőzni arról, hogy mi lesz jó neki. Ilyenkor hangzik el az a mondat, főleg az anyósok, illetve anyukák szájából: jó lesz, fiam, az az öltöny, majd belehízol, illetve rosszabb esetben pedig az: fiam, gondolj a temetésedre, lesz miben eltemetni téged. Aztán van a második típus, aki gyakorlatilag egy kicsit már taktikásabb, illetve megfontoltabb. Ő az igazi spúr, ő arra gondol, hogy nagyon jó lesz az az öltöny, amiben elballagott, vagy a szalagavatóra vette, vagy éppenséggel a legelső öltöny, amiben elment egy állásinterjúra. Sajnos ez is egy rossz döntés, méghozzá éppen azért, mert furcsán fog kinézni az öltöny a férfin, amikor éppen az oltár elé kíséri a leendő feleségét. És van a harmadik típus, aki a krőzus, ő mindent és minden szempontból meg akar ünnepelni, kiköltekezik, megvesz mindent, amit csak lehet, össze-vissza vásárol mindent, magára ölt, és borzalmas gicsparádéba csapált ez az egész történet. Nos, én azt javaslom, hogy ennek a 3 típusnak találjuk meg az egy közös nevezőjét, a közös utat, ami aztán elvezet oda, hogy az oltár előtt nem csak a mennyasszonyra fognak figyelni. Én azt szoktam javasolni ilyenkor, hogyha 2 utat választunk, akkor az egyik a ceremónia öltözködés. A ceremónia öltözködés az az a szett, ami kifejezetten erre az esküvőre, erre az alkalomra lehet megvásárolni, illetve lehet a szabóságokban készíteni. Itt gyakorlatilag el is döntöttük azt a dolgot, hogy ezt az öltönyt, ezt a szettet talán soha többet nem fogjuk magunkra ölteni. Ugyanis ennek a szettnek, ennek az outfitnek az egyedüli lehetősége gyakorlatilag ebben ki is futott, hogy az esküvőn felvettük, ott voltunk, lefotóztak bennünket, örök emlékként megmaradunk az utókornak. A másik lehetőség, amit én egyébként jobban szoktam preferálni, főleg stílus tanácsadáskor, amikor a férfiak hozzám fordulnak ilyen esetben, menjünk el egy jó szabóhoz, mondjuk el neki, hogy gyakorlatilag ez az öltöny azért egy ceremoniális lehetőségre lesz, esküvőre, de kérjük meg őt, hogy gyakorlatilag úgy alkossa ezt meg, hogy aztán más, akár ünnepélyes esetekre, ünnepélyes eseményekre felvehessük. Ekkor a szabó úgy alakítja ki ezt az öltönyt, úgy alakítja ezt a ruhát, hogy kicsit ünnepélyesebb legyen, sőt, akár egy mellénnyel, egy olyan mellénnyel kombinálja, amit aztán tényleg már többet nem fogunk felvenni, mert annyira egyedi, vagy annyira pluszt ad a megjelenésünknek, hogy ez tényleg csak az esküvőre vonatkozik. Illetve ugyanez az út megtalálható akkor is, amikor konfekcióhoz fordulunk, ott is azt kell kiválasztani, hogy ez a ünnepélyes szett olyan legyen, amit aztán a következőkben is tudunk majd használni különböző olyan megjelenéseknél, ahol erre szükségünk van. Nagyon sok probléma szokott abból adódni, hogy általában az esküvők ugye legtöbb esetben már olyan időszakban vannak, amikor nagyon meleg van. Ilyenkor hát gyakorlatilag a fotózás erejéig van rajtunk az a ruha, illetve hát az a díszesebb események, oltár elé járulás, vagy egyéb közjegyző, hogyha már nem ennyire ünnepélyes a történet, és ott is már úgy érezzük magunkat benne, mint hogy egy páncélban lennénk. Én a nyári esküvőkre azt szoktam mondani, hogy, illetve hát a melegebb napokon tartandó esküvőkre azt szoktam mondani, hogy próbáljunk meg
olyan anyagból választani ruházatot, ami könnyűvé teszi ezt a lehetőséget. Tehát könnyű, szinte szellős anyagból, lemvászon. Persze gyűrődik, tudom, de mégis valahol tudunk abban is ünnepélyesek lenni. Szoktam mutatni erre példát egyébként a különböző közösségi felületeimen. Az esküvő az tényleg arról szóljon, hogy ne feszengjünk, ne legyünk nagyon merevek, legyünk boldogak, hiszen ez a legfőbb cél, de közben legyünk szabadok is, és adjuk át magunkat a felhőtlen szórakozásnak is. Én ezért gondolom azt, hogy egy jól megválasztott szett ebben segítségünkre van, illetve nem csak a hölgyekre, illetve hát nem csak az arára fog fókuszálni mindenki, hanem akár a férfiakra is. Köszönöm, hogy ma velem voltál. Én szeretném, hogyha követnéd az oldalaimat az Instagramon, a Facebookon és a TikTokon. Sziasztok!